Lassan, lassan! Figyelem! Egyszerű lesz a feladat! Bár erősödik kapja! Figyelj, figyelj, figyelj! Nem csináltod lassan utána, hogy elgyorsítod. Ugyanúgy, így néz! Elkapja! És fut már a sor végére! Gyerünk, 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 gyerünk! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Jön a következő, figyelem! Figyelem! Ígyük ide a szomra! Lássad! Ez a... így! Kulcsoljál! És így! Vigyem a kislányt? Melyiket? Melyiket? Gyertek, lányok! Következő! Jó, első feladat. Két kézzel páros karközés előre, gyorsul, gyorsul! Megáll! Figyelem! Figyelem, most átülek egy gyorsulni. Nagyon jó! Megáll! Figyelem! Egy kéz, meg át is egy kéz. Jó, másik kéz! Most csak az egyik. A másik fenn van. És másik hátra. És akkor az első ügyességi feladat. Két kéz, egyik előrefele mozog, a másik hátrafele. Egyik előrefele, a másik hátrafele. Az jó. Csináljuk egy kört. Egyik előre, másik hátra. Egyik mit kéz magasan, egyik mozog előre egy kört, a másik hátra egy kört. Előre egy kört, másik hátra egy kört. Előre egy kört, hátra egy kört. A nyújtott kézzel nem milyen a tartása. Na mit csináltok ott? Nyújtott kézzel, és mehet is szép lassan, próbáljuk egyben. Egyik kéz hátrafele, elfordulok, nem találkozik fenn. Ezt tényleg gyakorolni kell az előre-hátra kezet. Egyébként néptáncnál mindig melegítettünk be ezzel, és rohadt nehéz, míg elkapod a rendes mozgást, mert mindig kell elkapni. Úgyhogy nagyon hasonlít egyébként a néptánc gyakorlathoz. Melkas, kaps, melkas. Cseszkel fejgyorsan. Jön következő, felmellett. Az nagyon jó. Csináljad. Jó, nézzük! Tapstér! Közötte tapsolni is kell. Tapstér, tapstér. Nem, te ezt csinálod, én meg azt csináltam, hogy tapstér, tapstér. Mi a? Tapstér.
Nem, minden tér, csapás közt legyen egy tag. Tapsolsz meg? Azaz. Mehet. És utána... Azaz. Jó, figyelem, nézzük. Taps, sarok, taps, másik sarok. Azaz, nagyon jó. És akkor ezt is elkezdjük felgyorsítani. Miért nem? Na és akkor nézzük meg! Egyben lassan, egybe pakolva! Mutasd, figyeld, azt mondta Uncsi. Figyelj oda. Csináljad utána. Még egyszer. Utána taps, tér. Még egyszer. És taps, sarok. Még egyszer. Na ezt kell megcsinálni. Gyorsítsd fel. Elvesztettük a fonalat? Igen. Ez még lassú. Hát, a másik kéz. Ez nem bolond. Azaz. Igen. Van, nagyon jó, és ezt kéne felgyorsítani, és sebesség, hogy... Mehet! Gyerünk! Minden előtt is felművész voltál vele, mindig kapcsolat közöttem. Felveti a magot. Á, de hogy... Nagy nézzük. Aki is meg a sarkubalnak. Na nézzük. Valahogy úgy. Jó, szerintem ennyi elég, nem? Jó, figyelem! Szóval még nem szóltak, valamit Na jó. Na jó, úgyis aprólékok maradtak itt, nem amivel lehet játszani. Figyelem! Jaj, valaki nagyon nagyokat szerencsére. Mutatjuk pici a következő feladatot, párosával össze kell állni. A pár egyik tagja nem megnézem, másik tagja ráül a hátára, összekulcsolja a lábát, a lassan. Ez az, kezét szétrakja, másik közé tartásra. A lónak le kell rázni a lovas valahogy, de nem lehet felállni. Jó? Felállni nem lehet kapaszkodni, nem lehet, le kell tudni rázni valahogy. Maga elő. Nem lehet felkelni, felkelni nem párokkal, keresd volna párokat. Na hát állj lóban itt már. Hány lovas lesz itt? Ez hogy van ez a játék? Mit kell csinálni? Megérinteni a másikat. Van olyan forma, A bottal? Igen, van, amikor el kell venni tőle. De van, amikor csak meg kell vele érni. Ja, szóval te is megfogod, ő is megfogja, és akkor a... Aha, gyere, a vedd el. Ez ilyen, de bácsidó még ezt. Ő legyen.
És Feri hát így ült ide hát. Nem úgy kell fel, annyira Jó, figyelem, jön a következő, Misivel mutatjuk. Misi négy kézlábban. Jó, figyelem, kicsit összébb az a lábra. Jó, segítünk a másiknak. Elkapjuk a lábát, és megpróbáljuk ide felrakni, figyelj, ide várra felrakni. Na és akkor mehetsz előre. Megyünk, lépegetünk bele. 10 métert. Megyünk, aztán csere.